Sziasztok, Szilágyi Zsuzsanna vagyok, és azért készítem ezt a videót, akik ma úgy gondolják, hogy nélkülem, de az én ajánlásommal szeretnének a Dedra klubhoz regisztrálni. Megmutatom nektek, hogy ugye, hogyha regisztráltak a dedraklub.hu C betűvel kell írni oldalon, akkor az első ugye lapon a szeretnék taggá válni, az már meg is jelenik, és akkor oda ráléptek, és megjelenik nektek a regisztrációs felület. Egy kicsit igazítok a képen, és akkor új vásárló regisztrációt kiválasztátok, és akkor szintén látni fogjátok a további lépéseket. Egy kicsit kinagyítom, és akkor látjátok, hogy csatlakozz a Dedrához még ma ingyenes, az ott van, és kitöltitek a neveteket, értelemszerűen az e-mail, telefonszám, és lent, ha nincs ott, ugye nekem csak azért jelenik meg, mert a saját telefonomról ugye léptem be, akkor ezt a ajánlókódot beírhatjátok, elmondom szóban, mert nem mindenki tud tükörolvasással olvasni. Nagybetűvel kell írni, hogy HU, ugye ez a Hungarinak a rövidítése, 427-67. És akkor ez azt jelenti, hogy utána, ha már ki van töltve minden, el is küldhetitek a regisztrációt. Én már be tudok lépni, én már ugye regisztrálva vagyok, és ezzel megkapjátok azt megerősítitek utána az e-mailben a regisztrációtokat, és utána már könnyedén be tudtok lépni. Akkor már, ha meg van erősítve, az első belépés alkalmával, ugye már csak be kell jelentkeznetek. Bejelentkezés, és akkor amit megadtatok jelszót és adatokat, e-mail címet, azzal be tudtok jelentkezni. Én most be is jelentkezem, hogy lássátok, hogy utána mit kaptok. Akkor eléritek a saját felületeteket, ki tudjátok választani itt ráléptek, akkor látjátok a saját ugye történéseiteket. Itt a számláim, és aki dolgozik, nem csak vásárol, de ha csak vásároltok, akkor is látni fogjátok a saját meghívó ugye kódotokat. Ezzel tudtok másoknak is segíteni a regisztrációhoz. Látjátok, hogy hol tartotok. Látjátok a vevőiteket, akik általatok fognak regisztrálni. És akkor látjátok, hogy itt van a szintelérés, a skála. Mindenkinek ugye a saját 100 pont értékét kell, ha jól teljesít, elérnie, de erről bővebben egy másik alkalommal azoknak, akik ugye regisztrálnak általam. Ha nem általam regisztrálnak, akkor nem tudok segíteni, mert csak a saját csapatomban lévő embereknek ugye arra nincsen kapacitásom, hogy én segítsek mindenkinek, ezért van a csoportépítés.
Nagyon örülök, hogy megnéztétek, kívánom, hogy ti is próbáljátok ki ezeket a termékeket, nem fogtok benne csalódni. Már említettem másik, ugye feltöltött Facebook videóim közé, hogy amivel én már találkoztam, azokkal meg vagyok elégedve. Nagyon szeretem a tollat is, nekem olyan fontos, olyan készre álló. Én úgy szeretem, hát mintha csak nekem találták volna ki ezt a tollat. Úgyhogy ajánlom jó szívvel, és örülök neki, hogy megint megtekintettétek ezt a videómat. Jelentkezzetek elérhetőségeimmel egyikén, Messengeren, Facebookon, telefonszámon. Szilágyi Zsuzsanna voltam. Legyen szép napotok!